Toyotánál azt mondták egy jó pár éve, hogy nem lesz több unalmas autó. És ezt láthatjuk a mai palettán, hogy ez meg is valósult. És ennek az egésznek az elindítója az az új Toyota CHR volt. Még az első generációs, ami kijött 2016-ban, ami igazából egy koncepcióautó megvalósítás volt, és imádták az emberek. Úgy tört be erre a C szegmensre, ami ugye a C SUV szegmens, hogy nem azt mondom, hogy letarolta, de hozott egy olyan irányt, amit baromi sokan imádtak. Nem arról szólt, hogy maximalizáljuk a hátsó üléssort, hogy a legtöbb csomagtere legyen az embernek, hanem izgalmas volt, és természetesen az akkori legújabb hibrid technológia is benne volt. Na de akkor most mit csinálsz? Mit csinál a Toyota, hogy még egy nagyobb dobást létrehozzon a második generációjával, a CHR-nek? Na gyertek, nézzük át! Mielőtt még megnézzük az új második generációs Toyota CHR-t, nézzük meg pár érdekes adatot a legköszönő első generációsról. Ezt a kis autót a japán márka európai felhasználóknak gyártotta. Az már más kérdés, hogy annyira sikeres volt, hogy utána más kontinenseken is értékesítették, de ezt a 4360 mm hosszú játékos cuki coupé SUV formát ide tervezték, ide kívánták. Szerintem még a Toyota se gondolta volna, hogy 2017-ben az első teljes eladott évben 108 000 eladott autót tudnak majd felírni a kis táblázatukba, és ez csak az európai piacra értendő, de sokkal érdekesebb, hogy 2021-ben, amikor hát már mondhatjuk, hogy persze kapott egy apró ráncfelvarást az autó, de öregecske a technika, a kinézet, a beltér, még mindig 106 000 autót adtak el csak itt Európában. Elképesztő számok ezek, mert ezek szépen leszoktak csökkenni ezek az eladási számok azzal, hogy egy autó öregszik, és majd a második generáció vagy a új generációval ez újra felugrik. CHR nevet sokan nem tudják, honnan kapja az autó, lehetne valami nagyon komplex japán kis falucska nevét keresni benne, de nem az van, egyszerűen azt mondja, hogy compact and high ride. Tehát kompakt méretű, de emelt hasmagasságú autó. Ennyi. Nem bóckodtak, elnevezték. Az első generációs CHR-en 2 darab légterelő volt. Volt egy a legtetején, a C-oszlop mögött, és volt egy ilyen kacsafenék, a csomagtér tetejére még került egy ilyen kis műanyagelem, és ezáltal jött létre, hogy 2 ilyen, leszorító légterelő volt. Ez sajnos, már le is lövöm a poén, a második generáción eltűnt, vagy visszafogozták. Ti majd eldöntitek a komment szekcióba, hogy milyen lett az új CHR formája, de uncsinak semmiképpen sem nevezhető. A hossza és a tengelytávja ugyanannyi maradt, mert hát azt mondták, hogy a méretet már tökéletesen kitalálták, hogy mi kell ebbe a C szegmensbe. A szélessége változott kicsit, tehát 1830 mm széles most már az autó. Kicsit magasabb lett, az felszereltségfüggő, hogy melyikkel jön egy kis tetősin, melyik lesz ilyen sportosabb, kéttúnyusú fényezéssel ellátva. Ezt szerintem mindenki tudja, mindenki ismeri, hogy ezek a sportos coupé SUV-k erről szólnak, hogy design, izgalmak, színek és normális méretű felnik, mögötte meg jó kis fék, már ezen meg se lepődjünk. Külön kiemelték a formatervezők, hogy még izgalmasabbra akarták csinálni, ezért is lettek ilyen nagyon lapos LED lámpája az autónak, ezt még nekem is szokni kell. Nem tudom, hogy jobban néz ki, mint az előző generáció, mert nekem az azért volt nagyon egyedi, mivel hogy tényleg letették azt a koncepcióautót ide az embereknek, de még autóformája volt. Most már mindegyik ilyen futurisztikus űrhajószerűt akar ide előre és hátra, és közötte is tesznek bele, látjátok így hajlításokat. Az első ajtóban, vagyis hát itt még a sárvédőnél elindul egy vonal, ami ott találkozik, kb. A lábadnál, ha belülről nézzük, és megy hátra, és akkor meg is érkezünk egy érdekes megoldáshoz. Ők is feltalálták a kilincset. Csak úgy, hogy kicsit így megnyitod, átjövök ide, hogy jobban lássátok, azzal így kitolja magát, és ezt így alulról kell a kezedet becsúsztatni, és úgy fogod nyitni az ajtót. Természetesen kellenek erre is a műanyag berakások, hogy sportosabb és offroadosabb legyen az autó, és ide hátra megérkezve egyből észrevesszük, hogy hát kapott 2 ilyen apró légterelőt, amit majd mindenki eldönti magának, hogy szükséges, de sikerült természetesen csökkenteni a légellási együtthatóját az előzőhöz, az első generációhoz képest, és talán a legszembetűnőbb dolog, hogy erre is került egy ilyen végigfutó LED lámpa, ami már innen úgymond az autó oldalától indul, és itt középen bele van írva, hogy Toyota CHR, ide került még a hagyományos embléma is, ott pedig, hogy have
de a motorválasztékot majd menet közben végigbeszéljük. Csomagtér adatot még nem közöltek itt velünk a helyszínen, és nem is találtam online, hogy a második generációsnak mennyi lehet a liter számban a kapacitása. Induljunk ki az első generációból, annak az 1,8 literes hibrid változatnak 377 literes csomagtere volt. Valószínű, ezen egy kicsit növeltek, de hát meglátjátok itt sac per kb. Szemre mekkora lett, mondjuk azt rá, hogy 400 liter. A hátsó hely, hát az előző CHR-ben sem volt nagy, itt is hát gyerekek, meg rövid utazásra ajánlott. Amit rögtön észrevettem, hogy hát ide se jutott könyöklő, pedig ez egy igen fullos változat, majd elől is átbeszéljük. Természetesen 5 személyes, de hát az inkább 4, hátra jut egy darab USB-C, és ha megnézitek, attól még, hogy azért 10x millió forinttól fog indulni ez az autó, hátul végig minden kopogós. Elmondják, hogy már sokkal kisebb a karbonlábnyom, mint az előzőnek, mert hogy újrahasznosított műanyagokat használnak, meg amit már kint is említettem, hogy olyanok ezek a műanyag elemek, amit nem kell már festeni, hanem a legújabb technológia segítségével már ilyen színre tudják hát gyártani, ezért nem kell rá plusz réteg, és ezáltal szebben fog öregedni, és ebben viszont lehet hinni a Toyotának, mert nézzétek meg a régebbi Toyoták belterét, azok is normálisan öregszenek. Gyorsan bemutatom nektek itt az első sort is, de ezt úgyis majd vezetés közben jobban részletezzük. Az biztos, hogy figyeltek arra, hogy kell egy komoly ráncfelvarrás ide a beltérben is, kell a második generációnak, hogy radikálisan megváltozzon, de nem borult el teljesen az agyuk, ahol fizikai gomb kell, ott fizikai gomb van. Természetesen jöttek bele izgalmas ülések, ezek a jelenlegi autók mindig full extrások, itt mindig a legjobb és a legszebb része van bemutatva, elektromos ülések, deréktámaszok, kényelmes beszállás, tehát hogy elektronikusan hátra csúszik, majd visszajön előre, amikor beszállok, be is indítom itt gombbal, és például látjátok, hogy már jut ide is LED, meg oda is LED, és figyel arra, hogy amikor esetleg kiszállna valaki itt az utas oldalon, akkor villogna, hogyha a holtérfigyelő észlelne valamit, és nem akarja, nem engedi ki a sofőrt, hogy esetleg valaki elcsapja azt az oldali ajtót. Így még statikusan állunk, megmutatom a 360 fokos kameráját, hát nem ezt konkrétan, hanem sokkal inkább, amikor betesszük hátramenetbe, és van egy nagyon szép és igenis vállalható kamerája, amivel tök egyszerű tolatni, és érdekes, hogy a C-szegmensben már ezt is akár oda teszik az ügyfélnek, ha akarja, legyen 360 fokos kamerája. Másik érdekesség, amit majd TikTokkal jobban részletezek, digitális tükör, tehát ha változtatod, akkor ugye a kis hátsó kamerába látsz, így pedig meg egy fizikai tükör. Ez arra lehet jó, hogyha tele van pakolva cókmókkal a hátsó üléssor, vagy csomagtér, vagy sokan ülnek ott, és a fejüktől nem látnak ki a sofőr rendesen, akkor így átklotítja, plusz sötétbe este, ez sokkal jobban kitakarja, vagy elhomályosítja, elsötétíti a más autóknak a reflektorját, fényszóróját. Szerintem senkit nem fogok azzal meglepni, hogy ebben az új Toyota CHR-ben már a Toyotának az 5. generációs hibrid hajtáslánca van, és csak az. Tehát nem lesz már sima benzines, ezért csak automata váltó van, így is alakították ki a belteret, hogy egy ilyen kis kapcsoló legyen, mint a Priusban, meg mindegyik új Toyotában, kicsit ide előre D, oda R, már ezt talán megszoktuk. Tehát a belépő motor az 1,8 literes belső égésű benzinessel szerelt öntöltő hibrid hajtás, aminek az összteljesítménye lesz 140 lóerő. A felszereltségek maradnak a szokásosak, Comfort, Style, Executive és GR Sport, és ennek még a közötte lévő is ilyen, amelyik országba az adott felszereltséget viszik. Aki erősebbre vágyik ennél a 140 lóerőnél, annak ott lesz a 197 lóerős 2 literes benzines, természetesen ugyanúgy öntöltő hibrid, és az lesz elsőkerék és összkerekes hajtásban. Továbbá megérkezik bele, amit szerintem már sokan vártak a Toyotától, hogy legyen egy ekkora méretben is plug-in hibrid változat, amely pedig ugyanerre a 2 literes benzinesre épül, csak az összteljesítmény 223 lóerő lesz. És természetesen az lesz a legdrágább is. És az autónak vannak már magyar árai is.
Most mondom az akciósokat, mert van egy 3-400 000 forintos motorváltozattól függő akció. A belépő modellnek, tehát ennek az 1,8 literes benzinesnek az induló ára 12 millió forint. A 2 literes benzines az már 14 millió forinttól indul, a plug-in hibrid változat pedig 16 millió 700 000 forinttól. Ezt mindenki eldönti magának, hogy korrektár, túl drága. Már nem egyszerű ebben a mai világban ezeknél az új autóáraknál megtalálni, hogy mi korrekt, mi nem korrekt. Egy C-szegmensű hibrid autóért ennyit kell ma fizetni. Sajnos. Szép lenne, ha olcsóbb lenne. A legfontosabb szerintem a beltér újratervezése volt, mert természetesen kell, hogy a külsőbb is minden egyes alkalommal morcosabb legyen, kellenek a laposabb és durvább LED lámpák, kell az, hogy sötétben is felismerhető karakter legyen az autónak. De mégiscsak a beltérben ülünk, azt használjuk. És itt kellett egy komoly újítás, mert a legköszönő CHR az eléggé öregecske volt ez a beltér. Használható, jó az a kicsi tablet, amit ne is hívunk tabletnek, mert nagyon rossz az érintőképernyője. Jók voltak a fizikai gombok, de elavult volt. Na hát erre most egy komolyat lépett a Toyota, mert hogy ez a beltér, ami itt is van, igazából ugyanaz, mint ami az új RAV4-ben, az új Corolla Crossban, a legújabb technikát megkapja, a szép nagy 12,3 szolos tabletet opcionálisan, itt már előttem is digitális kijelző van. A kormány és az anyagok azok már nem igazi állatbőrből vannak, hanem újrahasznosított vegánbőrből. Ez azért fontos, mert hát majd kiderül, hogy öregszik ez az anyag, meg hát kicsit furcsa a fogása. A másik pedig az, hogy nagyon fontos, most már minden autógyártónak és a Toyotának is, hogy minden ilyen új autónak csökkentsék a karbonlábnyomát. Ez persze marketing duma is, de azért valamennyire tényleg jól eshet az ügyfeleknek, hogy tudják, hogy igen, ebben az autóban nincsen valós állatbőr. És ezen túl már úgy megszokjuk új autóknál, ilyen nagyobb márkáknál, hogy elmondják, hogy strukturálisan erősebb lett az autó, de könnyebb is lett, nagyobb szilárdságú lett, jobban törik, jobban véd, erre gondolok a jobb törésnél, áramvonalasabb lett. De azért ezt nem kis teljesítmény összehozni újra és újra, és megfelelni minden apró dolognak, amit elvárnak ezek a Európai Unió, vagy éppen Japán, tehát azok az országok, vagy kontinensek, amik homologizációját így be kell tartani, hogy ott az autódat te értékesíthessd. Megoldották ebbe a CHR-be, hogy olyan merev B-oszlop legyen, hogy belekerülhessen egy ekkora panorámatető opcionálisan, tehát hogy itt középen a B-oszlopnál ne kelljen egy tetőmerevítés, és azt mondják, hogy még így is strukturálisan erősebb lett az autó, mint az előző. Tehát ezek ilyen apróságok, de nekem egy akkora mérnöki, nem mondjuk csodának, mert mindenfélét megoldanak, de komoly dolgok. És ez sugározza nekem az autó, hogy nagyon összerakták. Tudták, hogy ez egy nagyon fontos modell, tehát Magyarországon is általában a top 3-ban van. Mióta van ez az autó, 11 000 darabot adtak el. Csak Magyarországon, 2016 óta, az első generációsból. Apropó, még lehet venni az első generációsat, még van készlet, aki esetleg arra vágyna, és komoly akciókat adnak rá, de már ezt is lehet előrendelni. Újítottak, digitalizáció egyre jobban betörik, vezeték nélküli Apple CarPlay Android autó, de ahol kell, gombok maradtak, és ezt így rögtön beleültem, és na, hát valaki érti. Itt lent a klímapanel, fizikai gombos, az ülésfűtést, ülésszellőztetést, hogyha van benne, gombbal kapcsolod, a kamerát, minden apróságot, itt is az autóhold, a kézifék, oké, hogy elektronikus, de legalább itt van a karocska, nem itt kell keresni, a kormányon az összes gomb fizikai, érzed, mikor oda nyúlsz, tudod, mit csinálsz. Mehettek volna azzal is, hogy itt is ilyen kis szlájdos, ilyen kis újhúzogatós legyen a hangerőgomb, de nem, ez is fizikai gombos. Nem tekerős már, mint a régebbibe, de legalább fizikai gombot nyomsz föl le. Ennek már én tudok örülni. A futóművét most ilyen nagyon jó ibizai utakon nem tudjuk annyira megérezni, az biztos, hogy én PESZ-es oldalra tenném, C SUV szegmensbe. Kényelmesen kezeli a fekvőrendőröket, ezt majd igazából a otthoni hosszabb teszten fogjuk jól megérezni, hogy mi lesz a pontos fogyasztása is. Jelenleg 5,5 litert ír ki. Ez a 30-40 km alatt, amit itt elautózgattunk, domnak föl, domnak le, valószínű nagyon jó fogyasztása lesz. Nem árulnak zsákba macskát, és azért mernek olyan árat ráírni, mert tudják, hogy meg fogják venni. Külön kiemelném a légbeömlőket, nekem ez egy ilyen gyenge pontom, tehát tudom, hogy tök egyszerű dolog, de hogy mennyi időt fetszölnek bele, és ez egy nagyon szép kis műanyag légbeömlő, és finoman működik, és jó sok levegőt nyom rád. Jól kilátsz az autóból, én tökre látom, hogy ezt nagyon fogják szeretni. Most
Nem olyan hú de jó ez a digitális kijelző, ezt rögtön megláttam, nem a kontrasztra gondolok, hanem vihettek volna bele több fantáziát, amikor tervezik a grafikusok, de gondolom kell az a upgrade, amit kapsz majd egy Lexusban, hogy ott izgalmasabb lesz, itt meg egyszerűbbre kell csinálni. Ez ennyi az egész. A hangja kellemes, mi vagy egy 4 hengeres benzinesről beszélünk, de még mindig egy CVT váltó, tehát nem tudja meghazudtolni magát, de azért már majdnem, hogy évszázadokkal jobb, mint ahogy kezdték ezek a CVT váltók, és ennél a gyenge hibridnél is, az 1,8 literesnél, és amikor lepadlózod, attól még meg is indul. Tehát nem csak az van, hogy hangorkán és búgás, és nem megyünk sehova, hanem igenis megindul az autó. Erősebb változatban, meg összkerekesnél, meg pláne arrébb lehet majd vele állni. Nagyon jó közlekedő eszköz, és izgalmas lesz, és már kerültek bele LED-csíkok, aminek választogathatod a színeit. Billogni fog, hogyha kinyitod az ajtót, és van valami a holteredbe. Piros csík fog elfutni, amikor felveszed a hőfokot, kék, amikor leveszed. Tehát benne vannak ezek a gegek, amit a fiatalok szeretnek. Most hát itt ti meg behelyettesítitek, hogy hány fiatalnak van éppen 12 millió forintja egy autóra, de kellenek bele ezek az újítások, mert hát reméljük ez majd a használt autóként is működni fog még benne 5-6, akár 10 évesen, miért nem működnének, és akkor már tényleg egy olyan vétel lesz, amire azt mondod, na, ez tök jó. Rengetegféle fényezést lehet majd az autóra kérni, ügyesen játszanak a kéttónusú fényezésekkel, normális méretű a tükör, hagyományos tükör, én már kicsit féltem ettől, hogy már ilyen szegmensbe is bevállalnak egy-egy vagy egy extra felszereltségnél digitális tükröt, de nem kell, meg úgyis csak drágítaná az autót. Jó lett. Hát én most innen búcsúzok, mert vinni is kell vissza az autót, és repülünk vissza Magyarországra. Nem egyszerű ezeken a pörgős bemutatókon videót készíteni, de próbáltam nektek egy ilyen vállalhatót, első kézből, első benyomásokat átadni nektek. És ez az első benyomás, hogy korrekt autó lett. Szeretni fogják, venni fogják. Itt mindig minden szép, de majd azért kíváncsi vagyok, hogy az otthoni tesztem milyen lesz. Ott többet ülünk ezekben az ülésekben, amik amúgy nem emeltem ki, de igen, ez egy sportos változat, és igen, jól néz ki és tetszik. Ez a citromsárga varrás, dupla varrás. Ráadásul nézzétek fel TikTokra is, mert ugye ebbe is például van ilyen digitális tükör, amiért nem rajongok, de ezt például TikTokon vesézem ki jobban egy kis videóban. Jövünk további tartalmakkal, nézzetek át a többi platformjainkra is. Jók legyetek, szevasztok!